száguldanak, dögösek és tudják, mit csinálnak. Ők a Lotus Lady-k. A világon egyedülálló versenysorozat résztvevői nem csak szépek, hanem a legutóbbi futam alkalmával azt is bizonyították, hogy igenis van helyük a versenypályán. És ők is a Lotus Lady-k. Overall, bukós isak és Elise nélkül. Gondoltok, hogy na, akkor kezdjük elejétől, szóval egy lovon. A csapat kezdetben még csak ismerkedett a szokatlan tereppel, ám voltak olyanok, akik könnyedén alkalmazkodtak az új pályához. Nagyon szépen lépegetnek, meg lehet velük mászkálni, az előbb majdnem leestem, majd a közben, de semmi probléma. De persze akadtak olyanok is, akik kissé félve közelítettek. Glorimar Fernandez és kolléganőnk Marenec Fruzsi nehezebben vették az akadályt. Talán azért is lehetett így, mert ők a Lotus Ladies Cup legalacsonyabb versenyzői. Ám míg Glory azonnal leküzdötte félelmét, addig Fruzsi szépen fokozatosan barátkozott meg a lóerővel. Mert ugye ebben az esetben a korábbi 138-al szemben csak egyetlen egyről beszélhetünk. Vagyis műsorvezetőnk esetében csak egy félről. Hiszen Fruzsi a lovarda legkisebb póniát kívánta megszerídíteni. Több... de inkább kevesebb sikerrel. Blokkolunk! Ne add fel, Fruzsi! Ám kezdetben bátortalan kolléganőnk egyre merészebb lett, s a mini póni után egy nagyobb méretű törpeló, majd egy kisebb paripa következett, melyel még ha nem is vágtázott, de önállóan közlekedett hősnőnk. A csajok tehát jól érezték magukat, s szemmel láthatóan mindent megzaboláznak, mi a kezük ügyébe akad. Ám ezután a barátságos, ütközésmentes program után ezen a hétvégén minden visszatér a megszokott kerékvágásba. Tartsatok tehát a sportklubbal, hiszen nálunk láthatjátok a versenysorozatot, ahol az autóknál csak a lányok szédi többek. Oh, you know we are the infinity.